Sziasztok! Folytatjuk tovább az építést, a lakóautónkat. A mostani videónkban nem tudunk rájönni, hogy hívják magyarul. Írjatok már meg, légy szíves, kommentbe, hogy ti hogy nevezitek ezt a részt, mert nem találjuk a helyes szót rá. Tehát itt a sofőr és a utasülés feletti rész, ami a csomagtartó lesz nekünk, azt fogjuk a mai nap megcsinálni, méghozzá egy textillel, ugyanis megérkezett a textilünk. Mi egy ezüst színűt választottunk, abból az okból, hogy ne legyen túl világos, hogy ne legyen rajta azonnal meglátható minden kosz, illetve ne legyen túl sötét sem, mert világosabb bútorzatot szeretnénk. Ennek az autókárpitnak az a különlegessége, hogy 4 irányba lehet mozgatni, tehát amikor felrakjuk majd, akkor egy kicsit lehet igazgatni, és minden irányba húzgálni, hogy pontosan jó legyen. A felhelyezés módja pedig úgy történik, mint amit már előzőleg is mutattunk, ezzel a ragasztósprével. A ragasztósprével be kell fújni először a felületet, be kell fújni a textilnek a hátulját, és úgy felhelyezni szépen. Nekünk az a technikánk, hogy felrakjuk, vagy tudjátok mit? Mindjárt megmutatom. Hogy kivágtuk a nagyjából megfelelő méretű textilt, amit fel fogunk majd helyezni, és én úgy döntöttem, hogy a középső részt fogom először is beragasztózni, és kiegyenesítgetni, és utána megyek majd jobbra-balra. Ez a módszer, amit mi választottunk, és... Még annyit szeretnék mondani, hogy amikor azt mondta Nyufi, hogy nagyjából kivágta, az azt jelenti, hogy inkább vágjuk nagyobbra a kárpitot, mint amennyi szükséges, mert abból le lehet vágni, ha kicsit vágunk, akkor meg csak ilyen toldozás-fordozás lesz belőle, amivel egyébként nincs semmi baj, hogyha ügyes az ember, csak szerintem az sokkal nehezebb megoldani, hogy utána az éleket úgy összetoldozgatni, hogy ott ne legyen. Ó, és még egy valami, köszönjük szépen a sok segítséget és az eddigi kommenteket, amiket küldtetek, mert nagyon hasznosak voltak, úgyhogy létszi, kommenteljetek ezután is, mert sokat tanulunk tőletek, illetve külön köszönjük Ferencnek a sok szuper tippet. Nyufi a kárpitos. A kárpitos mester. Az lettél? Hát az lettem, ja. Oké, a közepével kezdünk. Nem biztos, hogy így kell, de mi így találtuk ki, hogy így csináljuk. És az már kicsit nehéz. Kezdjük megérteni, miért mondta Ferenc azt, hogy szitok szavakkal, tűzdelve, mert hogy már ragasztós, ugye, és ott ne. Azt nem lehet ezt a bugyót itt kinyomni belőle. Hát ez a dekoráció. Ja, barátom nem tudta. Ez a speciális dekoráció itt nekünk. Jól van. Akkor ez a rész megvan, a középső, ez nagyon szép lett. És akkor... Olyan? Olyan csinálok egy kis mesterséges fényt. Ez itt szép lett, és akkor mehetünk tovább. Olyan ragasztót kell, ami, hogyha hő éri, már pedig lent tetőt fogja érni a hő, akkor se engedje el ezt a kárpitot. Fú, de büdös. De büdé! Ja. Fúj, de büdé! Volt egy pukli, de azt mondták, hogy simán vissza lehet húzni, és tényleg vissza lehet húzni, hogy megigazítsuk. Hogy ne pukliskodjon. Ne legyen pukli. De ha egy kicsit puklis, hát akkor is. Ja. Közben használok kesztyűt, mert előzőleg nem használtam, és nem tudtam leszedni magamról. Nem győztem leszedni a sok ragasztót. Wow! It's done! Csak az a kérdés, hogy mennyire volt pontos a mérés. Elképzelhető, hogy... De azért csináljuk így, hogy ezt tudjuk faragni. Hát ezt bitang, nem? Nem ezt, ebből még vágok ki másik 2-t, és a 3-at összeragasztjuk faragasztóval, de viszont ezt azért csináljuk ilyenből és nem plywoodból, vagy még most csak abból, ugyanis az ott nem hajlik, mint ez. Úgyhogy itt nincs más megoldás, ez a meghalt mese nincs. Ezt ebből fogjuk megoldani. Amíg Andris kivágja a formát, amit ide fogunk helyezni, addig én az alsó részt le fogom kárpitozni, ezt itt mutatom. Itt az alját körbe végig. Illetve ezek a szabálytalan idomok,
és itt a túloldalt is ez a rész. Magát a textilt kint fogom befújni sprével, egy nagyobb szemetes zsákot tettünk a földre, és arra a textilt azt fogom befújni, hogy ne legyen körülötte minden ragasztós. Itt bent még maradt ez a kis papírunk, amikor csináltuk a padlószigetelést, vele készítettük el a padlószigetelést, és ezt fogom használni sablonként, és nem fogok kifújni minden irányba. Nagyon sok videóban láttam, hogy egy nagy egységből kivágták a textilt, felfújták a ragasztót, felrakták a textilt, és utána ollóval szépen kivagdosták, ami nem kellett nekik. Ez is egy nagyon jó megoldás, valószínű. Én inkább ezt a több lépcsőset választottam, ugye már ez a rész készen van, illetve kivágtam ezt a oldalsó elemet, próbálom beilleszteni, hogy nagyjából ide kéne kerülnie, és akkor majd meglátjuk, hogy hogy sikerül felpakolnom. Na, vigyázzatok, tanuljatok az én hibámból, egy kicsit mindig többet kell kivágni, és inkább újra meg újra vágni, mint ahogy látjátok, ahogy húzgáltam. Itt kicsit kevés lett, de raktam oda egy másikat, és akkor így elvileg nem látszik nagyon. Ó, még egy jó tipp. Kesztyűt mindenképpen használjatok, mert a kesztyű, nem tudom mennyire látszik, így teljesen össze van zsugorodva a sok ragasztótól, illetve ami ragasztós lesz. Még ezt az alkoholt, amikor csináltuk a tetőt, akkor takarítottuk boxit, illetve a napelemnél, amikor raktuk fel, úgyhogy egy kis alkohollal. Hát, most nincs itt rongyja közelben, úgyhogy a maradékot használom. A gumiknál itt áttörlöm a ragasztót. Ez úgyse fog látszani itt, mert el lesz takarva fával. Szuper! Összeragasztjuk a 3 lapot, és szárítani kell 24 órán keresztül, igen. Hát az meg úgy végig tangadni. De hogy kell neki egy 20 perc, mire összeragad. Mire össze? Vigyó-bugyózik. Ja. A ragasztó, amit használunk, az egy gorilla ragasztó. Gorilla ragasztó? Gorillát nem ragasztjuk, ez faragasztó, gorilla nevű. Nehogy elkezdjetek összeragasztani gorillákat. Ne bohózkodjatok. Nem, a fát ragasztjuk, ez faragasztó, csak ez a márka neve, hogy gorilla. Igen. De nem ragasztunk össze gorillákat, nem? Hogy ránk húzják, itt valaki ránk hívja az állatvédőket, hallod, mert azt hiszik, hogy gorillákat ragaszgatunk. Nem. Hivatalosan is megérkezett az ősz, szeptember első hetében vagyunk, folytatjuk tovább ezt a kis elemet, amit oda fogunk rakni majd az oldalsó részre, úgyhogy Andris már el is kezdte kivágni. Előtte elkészítettük kartonból egy sablont, illetve most pedig kivágjuk. Hogy ezt a fűrészlapot most kicseréltük, nem olyat használunk, mint amikor ezeket a pálmafákat csináltuk, az egy ilyen nagy fogozatú volt, ez meg egy ilyen apró sűrű, és ez olyan, mint a duplás lenne. Nem biztos, hogy így van, nem értek hozzá, mert nem vagyok asztalos, de az biztos, hogy nincsenek ilyen beszakadások, betörések a fűrészelésnél, tehát egész szépen lehet vágni ezzel a kis apróval. Úgyhogy lehet, hogy nem ez kell hozzá, de én ezzel csináltam is. Nagyon pöpec lesz szerintem. Nagyon szép, ugye? igen. Vagy így egyenletes. Ó, ilyen lesz majd. Ezeket akarjuk eltakarni, ezeket a különböző idomokat, illetve itt oldalt ezt a részt csavarokkal hozzárögzítettük a falhoz, és a középső rész következik, ahol egy kis problémába ütköztünk kitalálni, hogy hogyan fogjuk tudni felfogatni ezt a fa darabot ide. Már is mutatom, hogy mi a gond. Ha itt látjátok, de itt nem tudom így megmutatni, így lenne egyenesen, a csavarok viszont így állnak, ami azt jelenti, hogy nekünk ferdén kellene belefúrni a csavart, ahhoz, hogy egyenesen álljon, és ehhez hozzá tudjuk fogatni majd. Megpróbáltuk több különböző formába is befúrni a lyukat
ahhoz, hogy a csavar belemenjen a rivnatba, ugyanis nem merőlegesen, hanem van egy kis íve, egy szögbe van, de ezt a szöget többször is megpróbáltuk, de nem sikerült megtalálni. Látjátok, ilyen fura módon kell belefúrni. Úgyhogy így se tudtuk megoldani, illetve ez a része ugye, mivel nem merőleges, ezért itt van egy kis távolság. Úgyhogy a végén arra jutottunk, hogy meg kell gorilláznunk. A gorilla ragasztót, amit vettünk, az a faragasztó, ja, hát azzal fogjuk beragasztani. Muszáj, ez is olyan jól itt megtapad, hogy vagy megragadt. Hát nem fogom sajnálni tőle, CO-hergesztést csinálok most szinte ragasztóval. Jaj, jön ez. És ezt most ide felhelyezzük. Szuperül. Így találtuk ki nagyjából. Azt írja a gorilla egyébként a Sikaflex-el szemben, hogy ezt egy fél óra múlva akár, hogyha ilyen zuhanyzóba ragasztasz, fél óra múlva zuhanyozni is lehet rá. Amire mindenképp oda kell figyelni, hogy ne csináljunk ilyet, mint amit én. Hogy ez lett volna, amit kivágtam rá. És így szuper is lenne. Csak hogy ez az elem fordítva fog felkerülni. Nem így. Elkészült a kárpitozás. Teljes egészében. Hát azért itt látszik, hogy nem vagyunk teljesen profik. Sőt, még fél profik sem. A toldásnál meg ilyen csavar megoldást találtunk ki. Arra majd rá teszünk filcet, vagy ezt a bárminek is nevezhető, ez kárpitot. És hogyha csak így egy ilyen vastagságot hoztunk volna, akkor nem is kellett volna ez az egész hajcihő. Itt ez nincs kárpitozva, de ennek oka van, majd a későbbiekben kiderül. Itt van, nem tudom mennyire látszik, itt ez ugye két elemből van betéve, és akkor itt van a toldás. Ide már Nyufi vágott is egy mintát, ez még nincs oda ragasztva. De itt ez a minta, hogy a csavarfejeket, hogy ne látszódjon, bár engem nem zavar, de Nyufit egy kicsit igen. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!